Hát a régi épület az 1860-70-es években épült, mint vadászkastélynak. Szüleim 33-ban vették a várottól annak idején, 10 holt földdel. Ez az új épület, ahol most van a szállás, az kb. 5-6-7 évvel épült, magyarországi támogatással. Mellette van egy konferenciaterem, alatta pedig fürdők és vécék a táborozók számára. Fent, az most épült, kézműves háznak a táborok részére. Megengedték apáink, hogy ott csináljanak táncot. A nagy teremben táncoltak a románok, a kicsiben magyarok, de nem volt semmi probléma. És ugye akarva, nem akarva belém szállott a zene, román is, a magyar is. Ez a kis lisztföld, de szép helyen van, már a templom a közepiben van. Kör is körül, egy búzsgelica. Állítólag most olyan 14 ezer felvétel van az akadémián az én gyűjtésemből. Aztán kibocsátottak egy körlevelet, amelyben, amit fel kellett dolgozni minden faluban a műveledési házba. Úgyhogy az történt, hogy mise után, vagy templomozás után beterelték a népet a műveledési házba, és felolvaszták ezt a körlevelet, hogy külföldieknek nem szabad kiszolgáltatni ezeket a szellemi javakat. Sőt, volt egy olyan is, hogy meg volt szabva, hogy például a zenészek mit muzsikálhatnak egy lakodalomba? Mennyi román, mennyi magyar? Borzalmasan nézett ki. 40 év alatt egy szegeten vertek a házba, tetőszerkezet megrokkanva, az ablakok, minden, és elkezdtünk mi építkezni. De mivel nem volt pénzem rá, hogy megjavítsuk a házat, gondoltam, hogy csináljunk egy alapítványt, csak tudtunk pályázni a házjavításra, és ilyen szándékkal, hogy a mindenféle szellem és tárgyi javaknak a népszerűsítése és továbbadása a következő nemzedéknek. A mai napon egy gyermekkori álmom vált valóra. Egy múzeumot szerettem mindenképpen létrehozni Válaszúton, és kiderült, hogy itt is milyen kincsek vannak.